Da Vinci mosolya huncut, mérhetetlenül huncut. Nagyon kíváncsi, és végtelen. Da Vinci az olyan, mint ő mondjuk Mona Lisa. Tehát éveken keresztül festette a Mona Lisát. Volt egy csomó ilyen jelenet, hogy azt éreztem, hogy de ilyen nagyon kicsi mozdulatok, ez nem jó, még nem jó. Még mindig kell rajta dolgozni, és annyira érdekes, hogy olyan volt, mintha tényleg az energia, az a fajta szellemiség, ami ő is volt, hogy még inkább, még jobb, még szebb, még inkább belemenni. Ez így megjelenne, és tényleg ez sokkal hosszabb folyamat volt megcsinálni, elkészíteni az előadást, és voltak ilyen pontok, ahol nem, ez még mindig nem az. És ez nagyon érdekes volt tapasztalni, hogy teljesen különbözően működnek különböző témák. Hat táncművészünk lesz benne, és 2 férfi és 4 női táncművészünk, és ezen felül még vetítés az, ami benne lesz, meg hangzóanyag. Egy része az Da Vinci-nek a füzeteiből, mert Da Vinci rengeteg füzetet írt jegyzetekkel, és egy része az abból hangzik el. Nagyon sokat kellett meghúznunk, mert hogy volt még nagyon sok ötlet, de egyszerűen muszáj volt összefogni, és tényleg csak a legcélra törőbb jeleneteket megtartanunk.